Kellemes szép délutánt kívánok mindenkinek, ez az Andrews City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol együtt építjük föl az európai stílusú Flora városát. Jelen pillanatban a 10. szinten vagyunk, ami azt jelenti, hogy immáron mindegyik zónázott épület elérhető, és akkor költsük is el szerintem szokásos módon a development pointokat. Biztos vagyok benne, hogy egy föld alatti parkoló az nem fog nekünk ártani. Biztos, hogy előbb-utóbb majd kórházra is szükségünk lesz. Jöhetnek szerintem még ezek a nagyobb sportparkok, bár az az igazság, hogy most megint sikeresen túlköltekeztem magam, így csak egy enyhe profitot tudhatunk magunkénak. Úgyhogy ezen úgy fogunk segíteni, hogy ami nem szükséges, azt kikapcsoljuk. Ezt már egyszer eljátszottam, de megépítettem ugye ezt az Urban Firehouse-t, és a 31%-ról lement 29%-ra a tűzveszély. Én azt gondolom, hogy ez nem számít akkora különbségnek, hogy megérje ezt fenntartani, úgyhogy ezt most ideiglenesen kikapcsolom, így is néha benne leszünk a mínuszban. Próbáljuk meg ezt minél inkább föltornázni, hogy pluszosak legyünk, mert hát ebből tudunk majd a későbbiekben építkezni. Rengeteg ötletem van egyébként, hogy hogyan lehetne fejleszteni ezt a város, de ennél ugyanaz a helyzet, mint a háborúnál, 3 dolog kell hozzá, pénz, pénz és megint csak pénz. Alakítsuk ki akkor mindenek előtt ennek az Epicurean Gardennek a környezetét. A szokásos sövényes megoldással fogok élni, szerintem. Ez a fence mód is eléggé jól működik, de én jobban szeretem, hogyha még sűrűbb a dolog. És ide egyelőre a zöld övezet lesz az, ami irányadó lesz. Még itt egy kicsit meg is lehet tekerni. Ez sajnos ilyen egyébként, hogy egy ideig nem engedi magát, de aztán, hogyha ügyeskedtek vele, akkor majd jó lesz. Így. Ez egyszer. És akkor ugyanezt el fogjuk játszani itt is, hogy egy méltó környezetet teremtsünk ennek a Mixed Signature Buildingnek. És akkor már is egy emberarcúbb környezete van ennek a résznek. Ide mögé majd jöhet még valami mindenképpen, még az is lehet, hogy miután eléggé sárga itt a rész, hogy majd kereskedelmi épületek jönnek ide, de ezt majd még meglát. Miből tudunk profitot szerezni, miből tudunk nagyobb bevételt szerezni? A nagyobb bevétel, levonjuk a költségeket, utána kapjuk a profitot, ezt valószínűleg már mindenki tudja, na de miből is lesz ez? Mivel most már lehet nagyobb irodaházakat építeni, és mivel nekem ez a rész itt abszolút nem tetszik, valami miatt úgy épült be, ezért próbáljuk akkor azt meg, hogy ide fölhúzunk egy nagyobb irodaházat, mert ezekből van a legnagyobb bevétel, úgy vettem észre a játékban. Mindjárt kialakítjuk a környezetét, illetve meglátjuk, hogy majd ez mekkora lesz. Na, még mindig nem tetszik ez nekem, de megpróbáljuk akkor úgy, hogy megépítem a környezetét, és úgy szerintem már jó lesz. Ez általában mindig az érzés határozza meg, hogy te mit érzel az adott várossal kapcsolatosan, illetve adott hellyel kapcsolatosan. Itt ezt ki is terjesztjük. Egyébként ez a funkció már alapból is benne volt a játékban, a developer mód révén, csak ugye a developer mód az nem teljesen biztonságosan működött, ugye én ezért szeretem azt, hogyha valami rendesen a játékban benne van, és nem modok révén kapjuk meg. A napernyő, ennek a fogalmát, hogy parasol, azt például én itt tanultam meg.
a City Skylines során. Még ilyet is lehetne lerakni. Na végülis miért is ne? Mondjuk kicsit a fekete szín az kicsit szomorkás, de talán elférezi. Jöhet egy trash bin. Nem is csak egy, rögtön 2 is. És akkor nézzünk egy kerítést is. Hát ez majdnem olyan lenne, mint a szöges drót, úgyhogy inkább egy olyat keresek, ami megfelelőbb. Ennek is kellett volna matekot tanulnia. Pöttyet ferdén húzta meg, de szerintem azért ez még így elfér. És akkor szerintem azt csinálom, hogy visszatérek a jól bevált sövényes megoldáshoz. Itt ezt levesszük, és akkor a továbbiakban már lehet sövénykerítést használni. Ilyen szakaszonként érdemes megépíteni, mert akkor könnyebben hagyja magát. Igazából most, hogy már van profitunk, az idő az nekünk dolgozik. Ide még kialakítok valami kis üzletszerűséget. Van egy olyan funkció, hogy be lehet jelölni a kedvenceket, hogy azok mindig elérhetőek legyenek. Azt hiszem, hogy most én is ezt fogom csinálni, hogy amit gyakran használok, azt bejelölöm. Mit szoktam gyakran használni? Egészen biztos, hogy a gazebo-t azt gyakran használom. Igazából mindegy, hogy melyiket jelölitek be, akár mindegyiket is be lehet, de én azt javaslom, hogy egyet jelöljetek be az adott típusból, mert onnantól kezdve tudni fogjátok a nevét, és akkor nem lesz probléma azzal, hogy megtaláljátok. Annyi fajta prop van már most a játékban, szerintem simán 1000 fölött is lehet, hogy ember legyen a talpán, aki ezt így gyorsan meg tudja találni, de ezeket például egy ilyen kioszkot simán bejelölök kedvencnek, és akkor onnantól kezdve tudni fogom, hogy a kioszkot kell keresnem, hogyha ilyen jellegű épületet szeretnék építeni. És hát nyilván akár az asztalokat is be lehet jelölni, de azt nem muszáj, mert az, hogy table set, azt mindenki tudja. A budit egy kicsit távolabb teszem, mondjuk így ide, ne büdösödjen. Tehát az, hogy table set, azt mindenki tudja, valószínűleg, de azt már, hogy mondjuk kioszknak, vagy foodstyle-nek nevezik az adott épületet, azt nem biztos, hogy rögtön eszébe jut az embernek. Jó, ez jó. Régebben működött a Ctrl-C, Ctrl-V, most úgy látom, hogy még nem működik ez a funkció, de hogyha valaki tudja, hogy most hogyan kell másolni az adott egységet, akkor nyugodtan megírhatja kommentben. Itt még ővele az a baj, hogy lebeg, de mindjárt megoldjuk. Ezt mondja, hogy page down, igen, azért nem nyomjuk nagyon a földbe a WC-t. Nem fesztivál ez, amikor bosszúból olyat csináltak valakivel, hogy fölborították vele együtt a Toy WC-t. Ahhoz már nagyon kell valakire haragudni, hogy ilyet csináljon az ember. És régebben meg a delete mód is működött, most valahogy nem tudom. Majd mindjárt. Akkor a bulldozerrel hagyományosan ezt eltakarítjuk, és akkor itt még ezt a két budit megpróbálom egymás mellé passzintani. Jó, így már jó lesz. Még kell nekünk trash bin. Na például ez is olyan, hogyha beírod azt, hogy bin, akkor nem fogja kiadni, illetve ki fogja adni, csak sok más egyéb között. Úgyhogy szerintem ezeket akár itt mind be is jelölöm. És van már egy egészen szép gyűjteményünk a leggyakrabban használt propokból. Jó, még jöhet egy pár lámpa. Népességünk megint elkezdett csökkenni, de igazából az most annyira nem érdekel. Sokkal fontosabb az, hogy a pénzünk jó helyen van. Na várjunk, akkor itt vannak a light propok.
jobb egérgombbal tudod forgatni, de azt gondolom már mindenki tudja. Illetve, hogyha kell után igazítani, akkor itt szintén a jobb egérgombbal, ha megfogod, akkor finomabb forgatást is lehetővé tesz a Move It mód. Ez egy nagyon jól működő kis mód. És akkor ide szerintem már csak valami parkot fogok. Ez a Tiny City Park, ez tök jól elfér itt. Itt még ezt meghosszabbítom. Kiterjesztem. Mondtam, hogy nem tökéletes, de magához képest egészen jól működik. Mondjuk így például egy ilyen. Igazából szerintem az almafa is jöhet ide. Két kicsi poplár. És akkor most már csak ezt a részt kell kitölteni. Illetve majd még, ez még itt ilyen üreske, majd ide még kitalálok valamit. De most nézzük előbb ezt. Általában úgy jársz jól, hogyha mindig kicsiben próbálsz gondolkodni az ilyen kitöltéseknél, tehát hogy most kitöltök egy ilyen kicsi részt. Mert egy ilyen kicsi részt azért könnyebb kitölteni, mint hogyha egy nagy területtel próbálkoznál. Van vele meló, nem mondom, tehát egy jó 15 perc elment vele, de mennyivel jobban néz ki most már, és hát majd ugye ezt itt is el kell valahogy játszani, de ide lehet, hogy most parkot fogok tenni. A park az egy nagyszerű megúszó lehetőség, hogy így mondjam, sőt, az jutott eszembe, hogy ezt a Medical Clinic-et, ezt simán át lehet rakni ide, és akkor ide teszek be még egy teniszpályát, mindjárt jobban néz ki, még körbeveszem fákkal, illetve megcsinálom az utat. Érdemes megfigyelni, hogy rögtön magától ki is terjesztette ide a dekálját, ezt így hívjuk, a dekálját a épületnek, és itt van ez a nagy sportpark, amit majd le lehet rakni, de szerintem ez csak úgy, hogyha ezt itt arra passzintom. Viszont ez nem feltétlenül tetszik, nem, akkor nem így lesz. Vannak nekünk itt nagyon jó új parkolóink, és akkor ide jöhet az összekötő utacska. Ezeket meg majd itt fákkal meg lehet oldani. És ugye azt mondtuk, ezt a szerencsétlen klinikát még arrébb fogom költöztetni, mondjuk úgy ide. Egy kicsit betöltjük ezt a részt, igazából ez nem problémás, mert itt most ilyen zöldebb folyosót alakítsunk ki. A többit pedig be lehet fásítani. Na most a későbbiekben így nem vágjuk el annak a lehetőségét, hogyha esetleg igény mutatkozna rá, akkor villamos vagy akár metró is mehet majd itt. Annak köszönhetően, hogy most már van elevated subway stationünk, nagy valószínűséggel inkább magas vezetésű lesz, vagy esetleg a föld alatt fog majd menni. Ezt majd még ki fogom gondolni. Erre még bőven van idő,
mert jelen pillanatban még messze nem vagyunk olyan anyagi helyzetben, hogy metrót lehessen építeni. Ez ahhoz képest, hogy mekkora nagy Batár, viszonylag olcsó, és viszonylag nagy területen is lehet elhelyezni. Ez meggondolandó, hogy ide, csak az a baj, hogyha akár egyetlen egy centi is kilóg a rádiuszából, akkor már nem engedi megépíteni. Úgyhogy akkor a következőt fogjuk csinálni. Akkor az egész karácsonyfa dísz költözik. Ugye ha a főépületet arrébb rakod, akkor rögtön rakja arrébb a melléképületet is, és akkor így viszont már el fog férni. Végül így engedte megoldani a dolgot, a szárnyat pedig át tudjuk tenni ide, és még tudunk építeni mellé majd toldaléképületeket. Persze csak módjával. És ennek köszönhetően, hogy ezeket a toldaléképületeket szabadon át lehet helyezni, illetve nagyobb hatósugárban lehet az egész épületet, illetve a toldalék épületeket felépíteni. Sokkal jobban ki lehet alakítani az egyes épületek környezetét, sokkal hangsúlyosabbak lesznek ezáltal a különböző intézmények a városban. Ide valami felüljáró kéne, méghozzá úgy, hogy itt a villamos megálló, akkor így tudunk egy ilyen L-alakú kreálmányt készíteni. Ide még nem építenék be kammersát, de ide pont a temető mellé érdekes módon ez szinte kínálja magát. Meglátjuk, lehet, hogy inkább ezt fenntartanám ide. Amúgy is egyébként ideje annak, hogy most már egy ilyen high density kammersál létrejöjjön, és most úgy látom, hogy úgyis mindenre van igény. Ezzel a 4x3-as történettel nem fogunk nagyon mellé lőni. Ide pedig általában az ilyen vékony részekre a sorházak jöhetnek. Pillanatok alatt be is épül. Cat in a Cabin, 71 Sycamore Street. És műanyagot, illetve műanyag termékeket ad el. Ezek a házak kicsit itt ilyen barakszerűek, de szerintem el fognak itt férni. Az egységesség miatt egyébként is tetszik nekem. De akkor tegyük még egy kicsit barátságosabbá a környéket. És akkor itt van még egy ilyen kényes kérdés, amit meg kell oldani. Eleve az úgysem nagyon kedvez a dolgoknak, de megpróbálom azt, hogy beteszek egy ilyen small plázát, hogyha ezt így ki tudom húzni. Move it mode megint segíteni fog. Exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement. És akkor így még egy kicsit kijjebb húzzuk, hogy ne érje szó a ház elejét. Mert itt például a kerítés az nagyon belelóg. Ügyeskedés. Még kijjebb húzzuk. És ott van.
És akkor most már, hogy ilyen jól állunk anyagilag, akkor neki lehet állni a további építkezésnek. Az első dolog, amit mindenképpen szeretnék kialakítani, az a vasút. Tehát az látszik, hogy itt megy a vasút, és azt mondtam, hogy itt alakítom ki a főpályaudvart is, legalábbis az első pályaudvart. Florának a jelenlegi szerkezete az alkalmassá fogja tenni arra a várost, hogy majd egy vasúti hálózatot lehessen kiépíteni, egy olyan vasúti hálózatot, amely nagyobb részt vagy föld felett közlekedik, vagy ilyen bevágásban. Most én az utóbbi megoldást választottam, egy ilyen bevágásban építkezek. Hogyha megnézzük a fővárost, Budapestet, vagy akár a vidéki városokat, de ez inkább a fővárosra jellemző, akkor nálunk ilyen töltésen szokott futni a vonat, viszont van szép számmal példa, mondjuk Koppenhágában is arra, hogy a vasút ilyen bevágásba halad. Na most ezt fogom próbálni megvalósítani, ehhez pedig sok mindent lehet használni, de talán a Move It mód a legcélszerűbb, hogy tudniillik megfogjuk és elsüllyesztjük az egészet, mondjuk így egy eddig. Az a lényeg, hogy annyira legyen csak elsüllyesztve, hogy utána fölötte tudjunk hidakat létrehozni. Ha ez itt már megvan, akkor nem rombolom le, bár a későbbiekben majd ez át fog épülni, hanem megfogom, és ennek megfelelően, ennek az ároknak, vagy bevágásnak megfelelően ezt kimélyítem. Ide fog kerülni majd a központi pályaudvar. Ahhoz persze, hogy központi pályaudvart tudjunk építeni, mindenképpen kelleni fog majd. És akkor ugye itt a kocsiszín, ez egy batárnagy épület lenne, ami el kell, hogy férjen. Ilyen esetekben én mindig azt szoktam csinálni, miután egyszer már megépítem úgy, ahogyan nem kellett volna, hogy egységesre teszem a terepet, mert máskülönben nem fog elférni. Így elég nagy hegyoldal keletkezik, de ez most a legkevesebb. Amennyire jól néznek ki ezek a kocsiszínek, annyira átok az, hogy hogyan helyezzük el. Szerintem. És még abban sem vagyok biztos, de sikerült ezt így betenni. Ez különböző módon működhet, tehát lehet akár egyirányú vágányt, akár ezt a kétirányú vágányt alkalmazni. Én most a kétirányú vágány mellett döntöttem, de ez lényegében teljesen mindegy, az a lényeg, hogy kapcsolódjon, és az a lényeg, hogy ki tudjanak menni majd a vonatok. A másik oldalon pedig már nem lehet bekötni, de az igazából mindegy, mert így is már oda fognak tudni találni a rendeltetési helyükre. És nagyon fontos dolog, hogy ne építsük el majd lehetőleg a vasútnak a helyét, tehát sok mindent már most meg fogok húzni. Alapvetően ez arról fog szólni, hogy inkább egy ilyen bevágásban megy, de nem feltétlenül mindenhol, mert hogy valahol simán el fog férni az, hogy a felszínen haladjon. Például itt is. Sőt, ez akár még mehet szál egyenesen is. Egyelőre építek egy szintbeli kereszteződést, de ez majd a későbbiekben változni fog.
A lényeg az, hogy már most úgy alakítsuk ki az infrastruktúrát, hogy a későbbiekben, hogyha majd itt bármire is sor kerül, akkor lehessen építkezni. Szerencsére van is erre lehetőség, mert már majdnem 1 millióval több a pénzünk ahhoz képest, ahol kezdtünk. És akkor az lenne az elképzelés, hogy ide jön a főpályaudvar, ide majd jöhet rögtön egy megálló, itt a szintbeli kereszteződést majd nyilván meg fogom szüntetni, és akkor akár a parkba is jöhet majd egy megálló. Ezt majd még ki fogjuk gondolni. Az mondjuk probléma, hogy az úgynevezett Small Train Station is viszonylag hosszú, de talán nem annyira hosszú, hogy ne férne be ide majd valahogyan. Most jön a legnagyobb falat, ami az állomásnak a megépítését fogja jelenteni. Ezt ide kell majd valahogyan elhelyezni, ügyesen, úgy, hogy ez szépen nem is a föld alatt, hanem részben bevágásban legyen. Viszont ezt nem kéne itt elvágni, de mivel az állomás környékén úgyis kereskedelmi, illetve iroda negyedeket szoktunk jellemzően kialakítani, ezért maga a transformátor állomás rögtön át is kerülhet ide, és a magas, helyesebben nagy feszültségű vezetéket pedig akkor meg is építem. Ezzel akkor pedig ide a bevágásba, sőt ezt a bevágást meg is lehet hosszabbítani, jöhet majd a Train Station. Ezt lehet Move It móddal is, de lehet akár mod nélkül is. Abban az esetben egy icipicit macerásabb a dolog, mert akkor ki kell mélyíteni neked a helyét előtte. Ez a Move It mód egy nagyon jó kényelmi funkció, illetve vannak dolgok, amik meg sem oldhatóak nélküle. Itt kijelöltem a 4 pontot, és akkor így, ha jól látom, akkor így most így vagyunk egy vonalban. Egyébként nem is baj, hogyha nem építi meg a támfalat, az is jól tud kinézni, különösen, hogyha befásítod, meg bebokrosítod a dolgot. Végig kimélyítem egyelőre ezt a részt. Az se baj, hogyha egy kicsit nagyobb árkot sikerül neki csinálni. Most fog ide kerülni a Train Station. Az egy nagyon jó dolog, hogy a CS2-ben már úgy is le tudod rakni ezeket az épületeket, hogy nem tartozik hozzá út. A CS1-ben azt hiszem, ez még nem volt lehetséges. Megfordítjuk. Közben nézem a költségvetést, de most rendben leszünk, úgy látom. Egyszer. Nem 100%-ig egyenes. Ilyenkor akkor a Move It móddal egy hangyányit arrébb húzom. Így. És akkor még itt is jöhet. Na ugye most ez a kis aranyos, ez rögtön ezt be is építette. Gyere szépen, így. És akkor jöhet ez így. Hát az a jó, hogyha egyenes, vagy nagyjából egyenes. Igazából, ha jól nézem, akkor ezt lehet még tovább mélyíteni. Így lehet egyébként Move It mód nélkül is megcsinálni. Most akkor már nem is baj, hogy ezt így meg tudom mutatni. Voilà. És itt igazából már kapcsolódik, mert nem jelzi ki, hogy nem, de rend a lelke mindennek. Megcsináljuk normálisan. Így akkor van egy ilyen bevágásunk, nem véletlenül ilyen széles, mert
és ezt elég gyakran el szoktam én is felejteni, a pályaudvarok mellett nem egy vágánypár húzódik, hanem 2-3 vagy akár több is. Itt azért még én egy összekötő vágányt azt beépítek, és akkor most jön az a pont, hogy meg kell építeni itt mellé az utat. Itt a felüljárót már nagyon jól meg lehet csinálni, és en voilà, meg is van. Van egy lefele tartó út, ide simán akár irodát be lehet tenni. Itt lesz egy fő ág, ami menni fog, és akkor itt szintén le tud majd csatlakozni róla. Itt idáig még mehet bevágásban, mint ahogy már meg is van neki ez a bevágás. Ezeket a kis pontokat ki kell jelölni, Shift-tel lehet egyszerre többet kijelölni, és szerintem úgy egészen idáig el lehet süllyeszteni a dolgot. Itt már akkor megépíti a támfalat is, és fokozatosan majd a támfalas részből, a bevágásos részből jön fölfele. Ugye én ezt úgy szeretem megépíteni, hogy lehetőleg legalább annyira legyen mély a dolog, hogy lehessen fölötte ilyen felüljárót építeni. Így pontosan. Ugyanis ez az egésznek a lényege, tehát azért csináljuk ezt az egész bűvészkedést, hogy utána azáltal, hogy felüljárót építünk fölé, azáltal sokkal jobban lehet összekötni ezeket a városrészeket. Közben akkor, mint egy kapcsolódó beruházásként ezt az akkumulátor állomást is el fogom költöztetni, hogy a helyén majd újabb ipari üzemek létesülhessenek. És megépítjük a 2-es számú kapcsolatot is, és akkor jöhet tovább a vasút. Itt akár, hogyha nagyon akarom, akkor alagútba is mehet, és miért ne akarnám. Mint mondottam, szívből remélem, hogy majd egyszer eljutunk oda, hogy lehessen föld alatti vasútállomásokat is építeni. Az ugyanis egy nagyon jelentős fejlesztés lenne a játékban, nagyon örülnék neki. A City Skylines 1-ben sem tudtam sohasem még modokkal sem föld alatti vasútállomást építeni. Volt valami, de az nem igazán jól működött. Kimélyítem, és akkor úgy fogom tudni megépíteni ezt. Ez még itt mehet. És így. És akkor most ugrik a majmóca a vízbe, de jó van. Sikerült. Fölötte ezt meg tudjuk építeni, meg itt is fölötte. Sokkal jobban össze lehet kötni ezáltal majd az egyes városrészeket. Még annak ellenére is egyébként, hogy ami itt mögötte van, az nagyobb rész már a Hófötte hegyek, de azért ide még egy kicsit be lehet terjeszkedni, tehát itt még azért ki lehet alakítani egy ilyen városrészt. Na, ide 2 egész csini iroda fölépült, és akkor ugye, ami még itt problémás, az itt a 4 lane road, mert ezt így nem lehet, akármennyire magasra építeném is. Mert ezt nem fogja megengedni, de akkor nem esünk ezen kétségbe, hanem akkor azt mondom, hogy gyere ide,
És így, némi ügyeskedés után ezt így is meg lehet csinálni. Innentől kezdve pedig már majd a tereprendezés fogja eldönteni ennek az útnak a további sorsát. Ezt itt be lehet kötni simán, akár egyenesen is, vagy akár lehet egy ilyen megoldással élni. Értelemszerűen az összes zebrát leszedegetem, ami csak van. És akkor így fog kinézni a vasútállomás. Toldalék épületeknél nem lesz probléma, mert minden el fog férni. 47.500-as a fenntartása. Igen, csak ez nem fog itt elférni. A Station Service, meg az egyebek sem. Akkor lehet, hogy az lesz, hogy minden toldalék épületet előre megépítek, és akkor most lehet visszaépíteni. Ide vagy irodás negyedeket gondolok majd, vagy pedig kereskedelmi egységeket. Nyilván a kereslet fogja azt meghatározni, hogy majd mi lehet ott. Megjegyzem, mondjuk ennek a Small Coal Power Plantnek előbb-utóbb szerintem úgyis reszállni fognak, mert szennyező is, és ahhoz képest, hogy mennyi áramot termel, ahhoz képest igen drága is. Nézzük, van ez a geotermikus energia, ehhez vízbázis kell, és ráadásul 750 000 pénz, viszont 1000 XP-t jelent. Ezt majd mindjárt meg fogom csinálni, de akkor először jöjjenek már ide a vonatok. Most még egyelőre csak a távolsági forgalom. Rögtön lehet egy ilyen átmenő vasutat létrehozni, tehát Albert Beautyből jön, megáll a központi állomáson, központi, jelen pillanatban az egyetlen, és megy tovább, és jön vissza, így akkor meg is van a legelső vasútvonalunk, amit nyilván majd a turisták fognak használni. Ezt meg majd a későbbiekben kialakítjuk. Nézzük akkor meg, hogy mit tudunk tenni annak érdekében, hogy több áramot termeljünk. 150 000 ennek a fenntartása, és jelen pillanatban ez 62.700-ba kerül. Megjegyzem, mondjuk az Emergency Station is elég sokba kerül, és azt addig simán ki lehet kapcsolni, amíg nem termelünk feleslegesen áramot, hogy ne vigye a pénzt, mert a fenntartását fizetni kell, de mivel nincsen áramtöbbletünk, ezért ez nem jó, hogy be van kapcsolva, tehát akkor ezt kikapcsoltam. Ez egyszer. A másik dolog pedig, hogy valahova le kéne tenni ezt a szintén hatalmas nagy épületet, amely hatalmas nagy épületet csak vízbázisra lehet letenni. És ebből az következik, hogyha ezt itt meghosszabbítom, akkor ez itt jó lehet, de igazából, hogy a villamosnak minél kevésbé kelljen majd kitérnie, ezért menjünk így, és akkor ide fogom tudni lerakni az erőművet. Le is raktuk. 1000 XP-t kaptunk érte, és nagyobb részt el is vitte a profitunkat, de most akkor ez viszont már lehetővé teszi azt, hogy ezt itt kilőjük, újra van egy 8000-es profit, és 144 megawattnyi energiát tudunk exportálni, ez gyönyörű, 26 000 per óra, ami így akkor bejön. Ha ezt bekapcsolom,
még akkor is 17 000, nem, akkor is 26 000 ezek szerint, mert akkor ez tényleg brutál energiát termel. Hát igen, 37 megawattot fogyasztunk el, és 182-t termelünk. És amint ez föltöltődött, és csak hogy meglegyen a biztonság, abban a pillanatban lehet újra majd exportálni az energiát. Igen, addig nem fog semmit sem kivinni energiát, amíg föl nem töltődött az akkumulátor. Akkor ez vagylagos, vagy az egyik, vagy a másik. És akkor itt majd különböző lehetőségek vannak ezzel kapcsolatosan, hogy a villamos hogyan fog folytatódni. Ugye ez most még jó messze van, meg ráadásul valószínűleg ez itt már nem is egy nagyházas rész lesz, hanem itt inkább a light maximum, a medium rezidentálok, amik be fognak figyelni. Na azért időközönként csak benézegetünk a mínuszba, de amint föltöltődött, már szerintem újra tudjuk exportálni. Szóval azt nézem még meg, hogy majd ezt hogyan lehet kiterjeszteni, de ha jól látom, akkor itt majd ezeket mind meg lehet oldani, tehát akkor a villamos ugye többféleképpen mehetne, mert mehetne úgy is, hogy esetleg én ezt elsüllyesztem a föld alá, de most szerintem majd ezt így fogom megépíteni. És ráadásul mehet ez akár így is. Mert majd itt a hurkot, amikor megszüntettem, akkor majd ezzel még lehet ügyeskedni, hogy hogyan is menjen. A vonatok itt rendben el tudnak haladni, sok cargo trainünk is van, és 10 várnak is a megállóban. Illetve, ha jól láttam, akkor pillanatok alatt meg is telt a parkoló. Mit tudunk itt még csinálni, mert hogy egy-két szépészeti dolog azért még elférne. Itt ezt amennyire lehetséges visszaépítjük, és visszatesszük. Itt ezt egy kicsit lesimogatjuk, hogy puhább legyen. Ezt is itt lehet. És igazából be lehet fedni majd fákkal, bokrokkal az egészet. Itt semmilyen igény nem mutatkozik kb. A kammersálokra. Viszont mivel ez már egy nagyobb házas terület, ezért ide egy ilyen high density housing az simán el fog férni, akár a legnagyobb is. Ide majd kitalálok valamit, de még az is lehet, hogy akár mehet még ez egyenesen is. Majd ez kiderül, viszont itt vigyázni kell, mert itt meg ugye talajszennyezés van. Az akkumulátor immáron feltöltődött, 140 megawattot exportálunk, ebből szép pénzünk van. Mindjárt meg is nézem, hogy pontosan mennyi. 350 000 havonta, tehát ez a pici, ez a kicsi. Ez, hogyha ezt levenném, akkor szinte alig lenne profitunk. Jó ez egyébként, hogy ezeket a mélységi vízbázisokat több mindenre lehet használni. És akkor itt elkezdjük majd kiterjeszteni az úthálózatot. Szerintem egyelőre, ez milyen jól néz ki. Egyelőre itt fogunk még terjeszkedni, és utána majd fokozatosan alakítjuk ki a többit. Ez a tiny parking lot, ez annyi lesz, mint halottnak a csók. És hirtelen milyen nagyon zöld lett minden. Nem baj, akkor ide kerülhet a CBA, vagy bármilyen más üzlet. Igazából, ahogyan én már elég sok várost építettem, meg még elég sokat is fogok, az jött le nekem, hogy
ez az egész városépítés akkor jó, hogyha ilyen fokozatosan tudod kialakítani, és mint egyfajta ilyen kánvát, mint egyfajta vászonnak tekinted a saját városodat, és mindig hozzá tudsz rakni valamit. Meg hát persze, ahogy az ember járja, akár a különböző nagyvárosokat, de akár itt Budapestet, vagy bármilyen más vidéki nagyvárost, úgy gyűjt ötleteket. Nagyon sok minden ötlet, mint például mondjuk ez a nem föld alatti, de elsüllyesztett Sunken Train Station. Ez például lehet, hogy mondjuk Budapesten nem jelenik meg, de külföldi nagyvárosokban ez egy teljesen bevett megoldás. És hogyha nem egyszerre építi az ember a várost, hanem fokozatosan, akkor a fokozatos kialakulás jegyében sokkal szebb lesz. Sokkal jobban megszokja az embernek a szeme azt, hogy na, már ezt ide építettem, akkor utána majd valami más tudok oda építeni, vagy ki tudom egészíteni, és így tovább. Ide biztos, hogy kelleni fog majd még egy nagy parkoló, és ez itt az elithely, ennek a 10 darab autónak. Ide csak a kiválasztottak jöhetnek. És ide viszont jöhet egy ilyen szép nagy parkoló. Ezt pedig itt akkor kialakítjuk a szokásos módon. Még fák kerülhetnek, de ugye a fa betonon az nem igazán tudna megmaradni. Illetve hát ebben a játékban, mint tudjuk, minden is lehetséges, de most akkor így tudjuk ezt megvédeni, ezt a dolgot. Ahhoz képest, hogy már február van, eléggé befehéredett a táj. És akkor itt még igazából jöhetnek további commercialok. Egyébként az az érdekes, hogy a high density business az úgy is működik, hogyha ilyen picibe teszed le. De pedig szinte kínálja magát egy ilyen mixed housing. Ez egyébként, hogy különböző méretben lehet letenni ezeket a fákat, egy típusból is különböző méretet, ez szerintem egy jó kis változatosságot ad a városépítésnek. Szépen kitiltom innét az autókat, mert hogy ott van a parkoló, menjetek szépen oda. A CS1-ben ilyenkor már mosolyogtak, hogyha átalakítottam az utat. Itt nem tudom, hogy milyen jelentősége van, hogy van egyáltalán jelentősége. Ide értelemszerűen már csak az iroda mehet, semmi más. Hát óvatosan megpróbálunk egy ilyen nagyobbat. Egy nagyobbat, meg egy kisebbet. Szintén ez a kis 2x2-es csücsök is kínálta magát. Aztán nem tudom majd, hogy a mixed housingok hogyan fogják azt viselni, mivel ezek rezidentálok is, hogy itt van mellettük az olajmező. Hát reméljük a legjobbakat. Itt talán már elég távol van a talajszennyezettségtől. Na, hagyd nézzem, hogy van ez a talajszennyezettség. És erre terjed. Erre lehet, hogy nem is terjed. Az nem lenne baj. Az a helyzet egyébként, hogy ugye most itt vannak ezek az olajkutak, de ezeket előbb-utóbb innét ki kell paterolni, azt tuti. Mert hogy ez egy annyira jó terület lenne másra, hogy mindenképpen hiába van itt olaj, és az olaj az ráadásul eléggé értékes, mert kevés helyen található. Itt mögötte persze majd még lehet alkotni, meg itt is, de egészen biztos, hogy ezeket majd föl kell számolni. Bár itt úgy nézem,
hogy minthogyha itt Florában viszonylag nagyobb olajmezők lennének, akkor ez annyival könnyebbíti meg a helyzetet, hogy fokozatosan majd ezeket föl lehet számolni. 4,2 tonnát olajból termelünk havonta, és 3,5 tonnányi feleslegünk van. És akkor itt lehet látni a költségvetési többletet hónapra is lebontva, ez majdnem 600 000. De ha egy hónapra 600 000, akkor hogy lehet egy órára 26 000? Ezt magyarázza meg nekem valaki. Mert ugye a hónapról, ha napra váltok át, akkor 30-al leosztom. A napról, ha órára váltok át, 24-jel osztom le. Tehát az azt jelenti, hogy 720-szal kell elosztani a havi többletet ahhoz, hogy megkapjam az egy órára lebontott többletet. Na most, hogyha én 720-szal elosztom ezt a 600 000-nyi többletet, akkor sehogy se jön ki ez a 23 vagy 26 000-nyi többlet. Megfejtéseket várom kommentben, aki tudja. Akkor lehet, hogy megbátorodok, és ide kialakítok további rezidentálokat. Persze, csak óvatosan, így lehetőleg távolabb az olajmezőtől. Itt elég szép nagy kereslet lesz a kereskedelmi negyedekre, és akkor leendő buszállomásunk is kaphat itt még egy felüljárót. Na most ez azért lesz érdekes, mert ugye itt a villamossal is meg kell majd küzdeni, ami azt jelenti, hogy ezt én jó magasra kell bevezetni, utána pedig le is kell tudni ott vezetni. A tűzoltóállomás az lazán áttehető, csak valami miatt nem. Na most ezt például tök nem értem, hogy itt ezt miért jelzik, hogy overlapping items, és ezért nem is engedi egyébként ezt eltenni az útból. Na ilyenkor is jól jöhet a move it mód, mert ilyenkor annyit mondunk, hogy toll a te füledbe, és szépen áthelyezzük. Ezen még majd azért lehet javítani. Ezen is. Most jött meg az első vonat. Ide meg akkor jöhetnek be a kis házak. Probléma az az, hogy rengetegen vannak itt, akik mondjuk azért ide begyalogolnak a villamosig. Ez pedig a 2-es villamos, csak ezzel meg az a baj, hogy ezáltal a 2-est sokkal jobban fogják terhelni, mint eddig, és ez már eleve is egy eléggé terhelt járat, úgyhogy akkor azt csináljuk, hogy kijelölünk egy teljesen új buszjáratot, keresztirányban fogja majd vinni az utasokat, és föltárja mondjuk Vestának azon részét, amit eddig nem sikerült. Kicsit segíteni fog abban is, hogy a terheltségét csökkentsük a 2-es villamosnak.
újabb buszt tudunk átadni, méghozzá ez pedig a 2A lesz, amely a vasútállomástól közlekedik, majd a parknak, a városi parknak az irányába, de jelen pillanatban Minerva Vesperig. Ezt a 2A-t is brutál sokan használják, mondjuk így viszont a 0A az lecsökkent, a 0B-t meg megint rengetegen, és ráadásul én még itt szeretnék újabb megállókat is létesíteni, például mondjuk ide a villamoshoz, többi úgy láttam, hogy rendben lesz. Itt kezd kialakulni nem csak a dugó, az is, de egy nagyon nagy csomópont, ami a busz meg a villamost jelenti. Úgyhogy akkor itt mindenképpen be kell buszsávozni, legalább egy picit az utat. Puff, már csattantak is. Valószínűleg, hogyha lesz valamikor metró, és előbb-utóbb lesz, akkor itt majd mindenképpen lesz egy megállója. Régen nem építettem már Low Density rezidentált, amit szerintem most pótolni fogok. Ide a temető mögé jöhet egy Low Density rezidentálos rész, egy komolyabb. Itt rögtön tudok szegélyesen is építkezni. Itt pedig majd az Extended Road upgrade-del mindjárt megoldjuk a szegélyeket. Szerintem meg fogom építeni itt a vasútállomást, hogy a későbbiekben ne felejtsem el, de még kikapcsolom, hiszen nyilván itt még nem lesznek elegen ehhez. Így néz ki a Small Train Station. És akkor ide egy teljes light rezidentálos részt képzelek el. Szintén gyakori hibám egyébként, igyekszem nem elkövetni, hogy megfeledkezek egy idő után a light rezidentálokról. Ugye alig várja az ember, hogy bejöjjenek a nagyobb épületek, na de ez nem úgy van ám, light residentál az mindig is kell. Ráadásul ugye itt sokkal szabadabban lehet építkezni, abból a szempontból, hogy könnyebben rá lehet borítani a festékes vödröt az adott zónára. Most akkor vegyesen minden mehet. Minden is. Waterfront housing. Low density. Itt nem kell ezzel nagyon törődni, mert mindenképpen jól fog kinézni. Egészen egyszerűen azért, mert hogy nem nagyok ezek az épületek, tehát nem fognak uralkodni a térségen. És ide akkor majd kell egy felüljáró, de lehet, hogy majd csak idővel fogom megszüntetni a szintbeli kereszteződést, ez igazából teljesen szabadon választott. Viszont az a lényeg, hogy amikor majd lesz helyi vasút, S-bán, akkor erre fog tudni majd eljönni, és így tovább. Hát majd meglátjuk, hogy meddig. Ha nagyon hardcore leszek, majd ezt még ez is ki fog derülni, akkor akár ezt az egész hegyet is el lehet dózerolni. De azért igyekezni fogok úgy építkezni, hogy minél jobban tiszteletben tartsam a természeti adottságokat, hogyha ez már így alakult, akkor legyen ez egy minél naturalisztikusabb, természetesebb város. Már vannak is problémák a megélhetéssel. Egyelőre még nem foglalkozom vele, viszont ezt már vissza lehet kapcsolni, a templomot. 20 000 felett van a profitunk, és viszont az a problémájuk, hogy magas a bűnözés. Pedig van 2 darab rendőrségünk, viszont már annyi börtöntöltelék van, hogy lehet, hogy kell építeni Florában egy börtönt. Azt még nem is tudok, mert hogy azt ki kell oldani. Ezzel még mindenképpen várni kell, illetve itt lehet egy Small Police Station. Na és itt mi történt? Az időjárás somta egy kicsit meg a környéket,
ezzel nem tudunk semmit sem csinálni, fájdalomdíjnak kaptok egy kis rendőrállomást. Az a baj, hogy annyi bűnöző van, hogy ezeknek már majd kelleni fog egy börtön. A taxiszolgáltatás, meg a postát azt itt meg lehet teremteni. Egyelőre buszokat nem terveznék ide. Itt taxidipó. Hogyha ezt kifejlesztenénk csak, mert már megint valami nem tetszik nekik, akkor lehet azt megcsinálni, hogy bárhol a városban tudjanak taxit hívni. Ne csak a taxiállomásokon. Igazából ezzel akkora probléma van, akkor ezt viszont lehet ide telepíteni. Még ez a nagy buszállomás nincsen bekapcsolva. Az is érdekes egyébként, hogy attól függetlenül, hogy nincsen bekapcsolva, valami minimális fenntartási költsége azért van neki. De ez tényleg csak minimális. Viszont, hogy ez a terület fölszabadult, akkor ide is be lehet majd építkezni. És akkor lehet, hogy megpróbálnék ide én egy ilyen low-rent housingot, hogy most vajon hogyan állunk ezzel. Ide pedig jöhet a medium. Ide már kb. Semmi, mert itt ezt már nem fogják szeretni a gyárnegyed közelsége miatt. Ám de iroda, az még jöhet. És ide majd még meglátjuk, hogy micsoda, még az is lehet, hogy egy nagyobb park. Amivel problémájuk van, nem megbízható egészségügyi szolgáltatás, mert hát az is kapacitás határon van. A probléma az az, hogyha én most építek egy nagyobb kórházat, ami kétségtelen kellene, akkor azzal elvisszük a profitunkat, viszont itt van ez a jó kis toldaléképület, amit ráadásul többször is el lehet követni, itt ugyancsak egyszer, de ez lehet. Az az érdekes egyébként, hogy viszonylag sokan betegek. És erre még nem jöttem rá, hogy miért. És már ez is határán van. Akkor ezt a klinikát itt vagy át kell telepíteni, vagy tényleg kell egy kórházat létrehozni. Na nem baj, legalább most először a játék történetében nem csak a CS2, hanem a CS1-ben sem volt arra még példa, hogy nekem olyan kórházat kellett volna építeni, amit ki is használtak volna. És majd ide jöhet, erre a parkos része a következő vasútállomás, akkor szerintem én ide fogom fölhúzni ezt a kórházat, méghozzá úgy, hogy ez itt mehet tovább. Az viszont már egészen biztos, hogy itt nem szintbeli kereszteződés lesz, mert két szintbeli kereszteződés már nehezen bír el. A vasút is, meg a közúti forgalom is. És akkor ebbe a részbe, amit itt sikerült kialakítani, jöhet a kórház. Mivel ez 513 000 pénz havonta, ezzel megoldódik mindenfajta egészségügyi probléma, de akkor ez azt jelenti, hogy innét szépen kipateroljuk azokat, akik bent voltak a kórházban, tehát ezeket ki fogjuk kapcsolni, még ezt is, és szépen vonuljatok át akkor a nagy kórházba. Most éppen a net szolgáltatással van problémájuk, plusz még egy halálozási hullám közepén is vagyunk, de hát majd idővel szépen berakják a betegeket. Szabályosan kirajzottak a mentőautók, és minden mást majd lehet ide telepíteni. Amiatt, mert hogy kórház, persze meggondolandó majd, hogy legyen közlekedési kapcsolata is.
még arra is gondolok, most ezt így megelőlegezve, hogy akár ugye egyébként itt is lehet majd egy leendő 3-as villamosnak a megállója, vagy akár, hogyha nagyon akarnám, akkor közelebb is vezethetném. Most ezzel jó kiköltekeztük magunkat, mert ez nem kevesebb, mint 1 millába kerül. Ezek után következzék a kórház környezetének a kialakítása. Egyrészről én ide közelebb fogom építeni a leendő 3-as villamosnak a vonalát, másrészről pedig egy új sportpálya, valamint a mixed residentálok is föl fognak épülni itt a környéken. És akkor majd ezeket a város részeket is el kell nevezni a következő részben, mert hogy ezzel sikeresen elértük a 11. szintet, ami már azt jelenti, hogy innentől kezdve nagyvárosnak számítunk. 275 000 pénzt kapunk mindösszesen ebben az új rendszerben, 11 development pointot, és 18 darab területet oldhatunk ki. Nem tudom, figyeltétek-e, hogy ma egyetlen egy területet nem oldottam ki. Amit mindenképpen ki fogok oldani, mert az fontos lesz, az a rendőrpalota, illetve a börtön, ezt már most az elején, mert ha jövő héten játszani fogunk, akkor biztos, hogy elfelejtem, hogy ezt akartam, tehát jobb ezt most még előre megtenni. Én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek, és akkor jövő héten találkozunk újra City Skylines 2-vel, de addig is figyeljétek az Andrews City Life csatornáját, hiszen további érdekességek, mint gazdasági szimulációk, illetve stratégiai játékok is jelennek meg az oldalon. Mindenkinek kellemes szép hetet kívánok, sziasztok!